FM 89.8 Bajai Rádió, köszöntjük a kedves hallgatókat, ezúttal stúdió vendégemmel, B. Szabó Orsolyával, a Bajárt Egyesület vezetőjével, elnökével. Ahogy az már korábban is hallható volt itt a rádió frekvenciáján, mi elkezdtünk már egy beszélgetést az új bemutatóval kapcsolatban, ugyanis október végén a Bajárt Egyesület új darabot mutat be, visz színpadra a Védtelen című ifjúsági drámát, amelyet teljes egészében a társulat tagjai állítottak össze. A történet aktuális társadalmi kihívásra, az iskolai zaklatások problémájára igyekszik reagálni a színjátszás eszközeivel. A darab megtekintését mindenkinek ajánljuk, hiszen ma már alig van olyan ember bizony sajnos, akit ne érintene valamilyen formában ez a jelenség. B. Szabó Orsolya rendező társulatvezető a beszélgető partnerem, a produkció munkálatairól is már beszélgettünk, de elég sok minden kimaradt, ezt most mi pótoljuk és folytatjuk. Védtelen ugye a darabnak a címe. Hirtelen nem is találom a szavakat, mert annyira kijön, hogy annyira jelen van, és olyan nyomasztó, hogy nem lehet megoldani, vagy nem tudjuk az utat. Lehet visszabontani akár, mert sok pszichológus mondja, hogy akár a családokra lehet visszavezetni, hogy a gyerekek miért ilyenek, de amikor a gyerek a gyerekkel szemben ilyen, és bántalmazza, és bármi, akár verbálisan is, de az is nagyon brutál tud lenni, és lehet ez a darab ahhoz is hozzásegít, hogy valaki nem is tudja, hogy ilyen történik vele, hanem lehet, akkor fogja felismerni, hogy ezek akár monológok, vagy bármik, ezek velem is megtörténnek, akkor nekem hogy kellene figyelni saját magam érdekébe, és hogy tudnak segíteni mások, vagy hogy tudok segítséget kérni. Igen, ez a cél egyébként. A másik célunk egyrészt, hogy beszéljünk róla, másrészt, hogy felismerjük azt, hogy mi egy ilyen helyzetben hol állnánk, vagy állunk, attól függően, hogy, és hova lehet fordulni segítségért, hogy igazából arra szeretnék kiukadni, hogy sokszor az van, hogy ezek a gyerekek úgy érzik, hogy ők a hibásak, mert folyamatosan bántják őket. A családon belüli erőszakra is igaz ez, hogyha valakit folyamatosan bántanak, és folyamatosan súlykolnak vele valamit, hogy ő semmit nem ér, és ezt el fogja hinni. És hogy talán ezeknek az embereknek is, vagy fiataloknak is segítség, hogy megértsék azt, hogy ez nem így van. Tehát attól, hogy ezt valaki mondja neked, ez nem kell, hogy így legyen. És hogy ebből is van szabadulás, ebből is ki lehet lépni. És nem szégyen segítséget kérni. A Bajárt Egyesületet ezt teszi különlegessé, és számomra azért fontos maga az egyesületetek is, mert nem a kultúrát akarja új módon kiszolgálni, hogy szórakoztat, hanem akár edukál, akár elgondolkodtat, és tabu témát boncolgat és feszeget. Hogy tudjátok ti ezt megoldani egyesületi szinten? Egyáltalán hol lesz az előadás? Nincs úgy mögöttetek mondhatni olyan nagy színházas háttér. Felsoroltad, hogy a fiatalok ugye a szereplők, komoly gárda szokott mindig összedolgozni, de tudom, korábbi alkalmakból is meg elmondtátok, hogy akár ugye szabadidőtökben mindenkinek főállása van, amellett itt-ott tudjátok megoldani a darabokhoz való kellékek tárolását is. Mennyiben tud ez tényleg kreatívan szárnyalni hagyni téged, hagy egyáltalán, vagy adjuk át a hallgatóknak, hogy tényleg ez mekkora munka, mekkora összefogás, és mekkora tényleg agyalás és logisztika, hogy ilyen remek darab segítsen utána? Hát igen, emögött valóban nagy logisztika van, hiszen raktárunk nincsen, nem is volt soha, hanem hát így ismerősöknél, meg egyesületi tagoknál, padláson, tanyán, hátsó sufniba vannak bezsúfolva díszleteink. A jelmezek ugyanígy egyikünknél, másikunknál, harmadikunknál vannak elhelyezve, szóval ez nem egyszerű, illetve hát nyilván az sem, hogy a Kultúrpalotába tudunk menni, ott tudjuk csinálni az előadásainkat, ez is most ott, ez az előadás is ott lesz kivitelezve, de ugye a hétvégén a Kultúrpalota nincs nyitva. És mivel én ugye most kollégiumi nevelőként dolgozom, nekem egyetlen szabad délutánom van, így péntekenként tudunk csak próbálni.
A TMS stúdióba a Pálffy Timi beenged minket, amikor csak tud, de ott is egyre több a hétvégi program, úgyhogy ez egyre nehezebb lesz ennek a kivitelezése, pedig hát a hétvégi próbák az igaziak, mert akkor akár reggeltől estig tudunk próbálni, és akkor folyamatában tudjuk nézni az egész darabot. A hétköznap az úgyis csak pár órás etap, úgyhogy ebben nagyon jó lenne, ha majd a későbbiekben kapnánk segítséget, akár egy próbaterem, és egyben egy raktár helyiséggel nagyon nagy segítség lenne. Anyagilag ugye támogatást nem kapunk sehonnan, megpróbáljuk ezt úgy megoldani, hogy az előadások bevételét a következő előadásra fordítani, illetve hát azért jelmezeket, kellékeket szoktunk kapni jó akaratú emberektől, ismerősöktől, akinek van, ilyenkor, hogy amire szükségünk van, azt felrakjuk a közösségi oldalra, és akkor általában érkezik rá felajánlás. Tehát ezeket így tudjuk megoldani, és igen, az összehangolása ezeknek a próbáknak sem egyszerű, mert általában nem 2 szereplős darabról beszélünk, hanem most itt is fiatalok is, meg felnőttek is vannak ebbe a darabba. Tehát azért, hogy mindenkinek jó legyen, azt nem egyszerű megoldani. Zenei kitérő után jövünk vissza, és folytatjuk a beszélgetést B. Szabó Orsolyával, a Bajárt Egyesület vezetőjével. Minden boldog percemben várom, mikor csap le rám az átkohom, a sors kegyetlen nem hagy nyugodni, csepp örömhöz sem hagyna jutni. Sötét felhőként lebeg a gyanú árnyéka a fejem felett, hogy minden újra rosszra fordul, az ég pillanatok alatt beborul. Talán túl jól voltam eddig, talán számítottam rá, tudtam vissza fogok esni, és csak lentről fogok lesni. Talán túl jól voltam eddig, talán számítottam rá, tudtam vissza fogok esni, és csak lentről fogok lesni. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Minden alkalommal kevésbé fáj, hiszen tudtam, számítottam rá, de a fájdalommal remés csökken, mosoly többé nem látok tükrömben. Talán ez lenne az élet rendje, mindenki ok nélkül szenvedjen, nekem is ki ennyi a fájdalomban, meg ha meg is fulladok a bánatomtól. Talán túl jó voltam eddig, talán számítottam rá, tudtam vissza fogok esni, és csak lentről fogok lesni. Talán túl jó voltam eddig, talán számítottam rá, tudtam vissza fogok esni, és csak lentről fogok lesni. Az élet mond miért így kegyetlen, az előző csapás lép, kihevetem, mégis padlóra küld, újra meg újra, mikor szépíti meg végre az idő a múltat. Tudtam, túl jól voltam eddig, számítottam rá, azt hittem, nem tudok mélyebbre esni, az elveszett is el fog veszni. Túl jól voltam eddig, számítottam rá, mélyebbre nem tudok esni, mi elveszett, nem kell keresni. Oh, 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 oh. Oh, oh. FM 89.8, visszatértünk, ahogy ígértük, B. Szabó Orsolya itt van velem a stúdióban, Védtelen című ifjúsági dráma a téma, illetve ugye azt is átbeszéltük, hogy maga a Bajárt Egyesület
annó 2019-ben miért is jött létre. Ugye célkitűzése volt a fiatalok életminőségét javítani mentális, fizikális téren is, akár a művészeti vagy a kulturális eszközök segítségével. Ebben a darabban is benne vannak a gyerekek ötletei és történetei, utóbbi esetében nyilván kicsit ugye változtattatok rajta, ezt is már hallhattuk a korábbi beszélgetés során. A fiatalok maximálisan belekapcsolódtak a történetbe, ők találták ki tehát a karaktereket, a hozzájuk fűződő sztorik pedig te, Orsi, fűzted össze történetté. Nagyon akut a probléma, mostanában az iskolában kiszemelik és ugye bántják a gyengébbeket. Ez már annyira általánossá vált, hogy már a pedagógusok sem tudnak vele mit kezdeni. Fizikai zaklatás, lelki bántalmazás a darab témája tehát, de szó van benne a családon belüli erőszakról, illetve arról, hogy ezekre a problémákra továbbra sincs megoldás. Vannak kezdeményezések arra, hogyan lehet ezek ellen tenni, de nyilván minden eset más, ezért mindig máshogy kell hozzányúlni. Nagyon fontos, és korábban is már kiemelted az összefogást, és az is fontos, hogy ebbe fentről bele kell bizony szólni, a családon belüli erőszak szintén nem elhanyagolható téma. Mi beszélünk róla, ti színpadra viszitek, ifjúsági drámaként, védtelen, és jöjjön, ami még ez idáig kimaradt. Akkor a Kupában lesznek az előadások. Ezúttal is próbáltok az iskolás korosztálynak akár mondjuk napközbeni előadást is biztosítani, mert volt akár ilyen edukációi jelleggel, hogy összetudtátok hozni. Most mi van tervben, illetve hogy lehet megoldani? Hát most az van tervben, hogy 2 előadásunk lesz. Ez pont a őszi szünet előtt lesz, október 25-én és 26-án, akkora volt csak időpont sajnos. Úgyhogy ez nem a legjobb arra, hogy mondjuk osztályokat elhozzanak, de ez most igazából az első 2 előadás. Én azt szeretném kérni, hogy pedagógus kollégákat, akiket érdekel ez a darab, jöjjenek el megnézni, felnőtteket, középiskolásokat szeretnénk megszólítani vele, aki csak tud, jöjjön, vigye a hírét, és akkor amint sikerül időpontot szereznünk, meg egyeztetnünk az iskolák vezetésével, illetve azokkal a pedagógusokkal, akik szívesen hoznának osztályt, akkor természetesen szeretnénk több olyan előadást is, akár délelőtt, akár kora délután szervezni, ahova osztályok jöhetnek. Most is van egyébként diákjegyünk. Ha viszont osztályok jönnek, akkor tudunk kedvezményes jegyeket is biztosítani a későbbiek folyamán. Ha esetleg egy fiatalkorú kamasz hallotta most, vagy hallja ezt a beszélgetést, és szeretne mondjuk csatlakozni hozzátok. Van-e ilyenre módja, vagy ez hogy történik? Évelején, évvégén van-e valamilyen tagfelvétel, vagy nem tudom, mert ugye sokakat lehet megérintett, sokak szeretnének valahova tartozni, és hogyha mondjuk az értékrendje, vagy az értelme azt mondja, hogy ez komolyan foglalkozik ez az egyesület ezekkel a dolgokkal, vagy akár én vagyok bajba, és mondjuk tudok hozzájuk kapcsolódni, mert valószínű meg fognak engem érteni, és nem néznek zombinak, és nem fognak kilökni maguktól, esetleg tudnak segíteni, hogy ilyenre van-e mód, vagy volt-e, tapasztaltál egy ilyet, hogy valaki például megkeresett egy előadás után? Igen, volt rá példa, illetve jöttek hozzánk olyanok, akik előtte látták az előadásunkat, nem mertek jelentkezni, aztán egyszer csak megjelentek és örültek, vagy akit anyuka hozott, mert anyuka engem ismer, és mi dolgoztunk régen együtt, és akkor ő hozta lányát. Tehát, hogy hál' Istennek van ilyen, nem építünk nagy csapatot, de van mód csatlakozni hozzánk, nincs felvételé, hanem ez úgy néz ki, hogy bárki, akit ez érdekel, keressen meg engem a közösségi oldalon, vagy az egyesületet, az egyesületnek is lehet Messengerben írni, és akkor én megbeszélem vele, hogy mikor lesz próbánk, és 2 próbára be lehet jönni, meg lehet nézni, csatlakozni hozzánk, és aztán, ha komolyan gondolja, akkor utána természetesen maradhat nálunk a körünkben. Szünet, pár zeneszám, jövünk vissza, és folytatjuk a beszélgetést B. Szabó Orsolyával, a Bajárt Egyesület vezetőjével, elnökével, vezetőjével.
Csillag, fények, remélem egyszer visszanéztek. Amiket nektek mondok ugyan más. Kiérteném meg, bármit megtesz, hogy elismerjék. Addig szép a lélek, amíg megismernék. Mássá vált, vagy csak mássá tették. A tükörkép lennék, a fejem vennék. Egyszer gyaláznak, máskor megtisztelnek. Képmutatók imádkoznak, Istenhez kitagad a világ. Kitagadom én is, megtanultam rég a rosszon ne szépíts, mert itt mindegyik kivétel nélkül mindenki a vesztem akarja, és én írjam dalba, vissza fogom adni, az lenne karma. Magamat okoltam mindenért, talán csak olyan nem volt, aki tényleg megért. Nem értem, miért vagyok tanácstalan, lenyomott a súly, mikor magamat adtam kicsit. Hát ha kilépek a rémálmokból, és formát váltok a tépázott. Pedig sosem mondták, hogy legyek bátor, a földön vagyok, míg a bíró számol. Várnék én, de rám nem várnak, ezért nem engedek, már többé elfájnak. Mindenki sáljak be így közétek, szánalomból magad máshoz miért kötnéd meg? Hidd el, haver, úgy fékeznek. Kicsikét bánom, hogy így érzek. Ha igazat mondok, csak úgy sértek. Várnék én, de rám nem várnak, ezért nem engedek, már többé elfájnak. Mindenki sáljak be így közétek, szánalomból magad máshoz miért kötnéd meg? Hidd el, haver, úgy fékeznek. Kicsikét bánom, hogy így érzek. Ha igazat mondok, csak úgy sértek. Csillag, fények, remélem végleg kiégtek, mert bolondát teszitek azokat, akik hisznek még az égnek. A hátamon csattan az ostor, kezembe párna, a vállamon vérfolt. Napról napra ez egy hangulat, avart akarta, retkes utak. Fia, nem vagyok rég senkinek, ez az egy, amit magammal elviszek. Hamis dallamot játszik a sorsok húrja, a mosoly a szádat, mint tüske szúrja. Ez jár, nem kár, nem kell félj, amennyit adtak, csak addig élj. Biztos, a szakadék túl mély, mi kell, hogy itt lent lássak fényt. Hisz a fájdalmamat nem tudják, akik érteni akartak. Rég megunták egy patak más partját, nem mostná. A szenvedéssel válhat másévá. Nyugodt álmok lettek rémképé, a vágyak a lelkemet széttépték. A fájdalom teremtett árnyékká, az életem tett engem játékká. Várnék én, de rám nem várnak, ezért nem engedek, már többé elfájnak. Mindenki sáljak be így közétek, szánalomból magad máshoz miért kötnéd meg? Hidd el, haver, úgy fékeznek. Kicsikét bánom, hogy így érzek. Ha igazat mondok, csak úgy sértek. Bolyai Rádió 89.8 a frekvencia, ahol most éppen a beszélgetésünk folytatása jön vagy következik. Ugye pár zeneszámot játszottunk, de azelőtt már hallható volt a beszélgetés. Azon kedves hallgatóknak, akik esetleg csak most kapcsolódtak be adásunkba, megemlítem, hogy a Bajart Egyesület új bemutatóval jelentkezik, október végén, pontosabban 25-26-án játsszák majd a Védtelen című ifjúsági drámájukat a Bácskai Kultúrpalotában. A téma tehát adott, ketten vagyunk a stúdióban, Bésza Borsolyával, és egy kellemeset beszélgetünk, nagyon fontos központi témáról. Nem tudom, most így agyalok, hogy van-e, ami kimaradt, vagy érzel valami olyat, ami még benned maradt, de nem mentünk abba az irányba, és jó lenne mondjuk megemlíteni, van-e valami ilyesmi? Mert most hirtelen nekem így nem, maga a téma tényleg annyira gyomorszorító, mert annyira ezt látom, hogy akár pszichológusok is kiállnak azért, hogy nem jutnak be iskolákba. Az iskola pszichológusság olyan nem nagyon működik, vagy nem, de holott a magánpraxisban meg ott vannak a gyerekek, és ezekkel bizony a zaklatásos, bántalmazó iskolában hogy áttél dolgok a legnagyobb problémák. Igen, ez tényleg egy elég súlyos probléma, és azt gondolom, hogy minden iskolában szükség lenne a pszichológusra. Akkor a magánpraxisok persze nem lennének tele, de nem is tudja ezt mindenki megfizetni, és ezeknek a gyerekeknek segítségre van szüksége. Nem csak az egyik, hanem a másik oldalon is, tehát a bántalmazónak is szüksége van, nem csak a bántalmazottnak a segítségre. És lehet, hogyha időben észrevesszük, és specialistához kerül az a gyerek, akkor egy csomó
rossz dolgot meg tudunk vele előzni, és meg sem történnek ezek a bántalmazások a későbbiekben. Vesszük-e komolyan a gyermek jelzését, hogyha valamit jelez? Akkor vagy anyát, vagy apát ismerjük, akkor biztos ez a gyerek nem úgy van meg, az a Lacika jó gyerek, biztos nem csinál ilyet. Beleesünk szülőként, vagy akár pedagógusként ebbe a hibába, hogy mondjuk struccpolitikát folytatunk, hogy ez nincs, és akkor nincs is az a probléma, vagy terelünk? Nem vesszük komolyan a gyereket? Szerintem igen. Szerintem ez emberi. Ugye annyira le vannak terhelve a szülők is, a gyerek is, a külön órákkal, az edzéssel, a külön foglalkozásokkal, a tanulással, mindennel, hogy hajlamosak vagyunk ezt a gondot így egy kicsit félresöpörni. És már csak akkor, amikor ég a ház, akkor gondolkodni azon, hogy oltani kéne. Mi lehet, amikor ég a ház? Az mi? Hogy most amikor, akár... Milyen jelek azok, amiket jó, hogyha észrevesz a szülő? Vagy dob a gyerek? Hát amikor mondjuk az egyébként cserfes gyerek csöndessé válik, és magába fordul. És ha megkérdezi az ember tőle, hogy mi a baj, nem mond semmit, de látszik, hogy az ellenkezője az igaz. Nehéz megnyílni egy gyereknek, hogyha sokáig nem veszük komolyan azt, amit ő mond. És egy idő után már ő sem gondolja komolynak, de érzi, hogy mégis az. Szóval ez egy ilyen ördögi kör. Én azt gondolom, hogy bármennyire is el vagyunk foglalva, én is elég jó beosztott életet élek. Tehát, hogy azért a gyerekkel mindig tudjunk egy pár szót beszélni, mert nagyon fontos. És még így sem biztos, hogy felénk fog megnyílni. Én azt szoktam mondani a gyerekeknek a kollégiumban is, hogyha anyának, apának nem szeretnétek elmondani, mondjátok el nekünk. Vagy mondjátok el egy társatoknak, de beszéljetek róla. Mert annál rosszabb nincs, amikor nem tud róla beszélni, és csak magába folytja. És abból lesznek azok az esetek, hogy maga ellen fordul egy gyerek. Ne jussunk el idáig. Védtelen. Október 25-26-án a Bácskai Kultúrpalotában a Bajart Egyesület előadásában, csak ajánlani tudom mindenkinek, tényleg receptre íratnám fel. Köszönöm, hogy eljöttél hozzánk. Mi köszönjük a meghívást. Nagyon jót beszélgettünk, szerintem sokakat elgondolkodtató témával. Bízzunk benne, hogy így van. Köszönjük még egyszer.